kedves kórházért és személyem iránt érdeklődő nézők, akik veszik a fáradtságot, hogy végighallgatják, és megpróbálják követni azt, hogy mi történik velem. Betegeimnek, kollégáimnak szeretném elmondani, hogy a hivatalos ügyek folyamatosan mennek velem kapcsolatba, amiből szeretnék egy csokorral átnyújtani most. Egyre jobban kirajzolódik és bebizonyosodik az, hogy a volt kórházigazgató Tóth Ildikó törvénytelen dolgokat tett és ártott a kórháznak. Ezt igazolja az az ügyészségi határozat, amit itt fogok most a kezemben, amelyben az ügyész úr elmondja, hogy a beléptető rendszerrel kapcsolatban hamis magánokirat felhasználásának vétsége, valamint nagy vagyoni hátrányt okozó hűtlen kezelés büntette, és költségvetési csalás büntette kísérletének gyanúja is fönnáll, és elrendeli a rendőrségi nyomozást ez ügyben. Ezen az egyik nagyon fontos, amit szeretnék mondani, a másik pedig korábban tett bejelentésem, közérdekű bejelentő üldözése, szabálysértése miatt. Itt is van egy friss fejlemény, a Komárom-Esztergom megyei főügyészség írta, hogy utasította a rendőrséget ennek az ügynek is a kivizsgálására. És meg szeretném még azt is mondani, hogy folyik az ügyem az Egyenlő Bánásmód Hatóságnál is, ahol már azt sikerült elérni a kórházzal szemben, hogy a 4 havi elmaradt járandóságomat pár héttel ezelőtt sikerült megkapni. Tehát jogi úton próbálok elégtételt szerezni az általam megfogalmazott kérdéseknek és ügyeknek, és úgy gondolom, hogy ez üzenet a jelenlegi kórházi vezetésnek is, hogy értékeljék az én munkámat, mint megyei kamarai elnök, úgy, hogy a kórházért tettem, hiszen a körülmények azt bizonyítják, hogy nem magamért, a kórházügyéért és a kórház megjobbulásáért tettem a dolgaimat. Köszönöm, hogy megnézték videómat, és kérem, aki továbbra is támogatni akar és érdekli, hogy mi történik velem és a kórházzal, nézze ezt a csatornát, iratkozzon föl rá.